Jó, kisfiam! Jó! Úristen, szegény gyerek! Úristen, jó megtekeri! Ihi. Nem sokat látni belőle. Bírod még? Ha? Igen? Nem ám odahánysz. Szegény lányoknak. Kisette. Fél napja még izé volt a középkorba. Milyen jó napja van, nem apa? Szóljál, ha elég! Elég? Szólj meg lesz idő, amikor lejön. Júj! Bírod? Cucu! Szerintem elég neki, mert elájul. Ma nem tud szólni se. Júj! Elég. Elég, már nem tudod szóhoz jutni se.